ember jön, akik igen nemes célt tűztek ki maguk elé, még hozzá azt, hogy legalább 1 milliárd embernek teszik jobbá az életét egy blockchain alapú egészségügyi startuppal. Kommunikációs díjaik, szakképesítésük is van, egyikőjük New Yorkban tanult és még állatorvos is, úgyhogy sok mindent lefednek. Ő Kertész Mihály és a társa Tábori Viktor, ők jönnek most. Köszönjük szépen, és üdvözlünk mindenkit! Mi vagyunk az EdHill alapítói, és mielőtt elkezdjük az előadást, azt szeretném nektek mondani, hogy ha beírjátok a mobilotokba ezt a címet, akkor már előadás közben is tudtok kérdezni, illetve fel tudjátok szavazni a többiek kérdéseit, és majd a végén ezekre fogunk válaszolni. Ez minden dia alján ott lesz ez a cím. Szóval egy hét múlva fog indulni az ICO, amit az ICO Bench, az egyik legdinamikusabban fejlődő ICO listázó oldal, a második helyre tett 28 egészségügyi ICO közül, és rengeteg visszajelzést kapunk, hogy most már több ezer fős közösségünktől. De most nem magunkról szeretnénk beszélni, hanem arról, hogy milyen tapasztalataink voltak ezen az úton. Több mint 850 ICO-t kielemeztünk, és szeretnénk veletek megosztani. Egyrészt ez azért lehet hasznos, hogyha ti is esetleg saját ICO-t terveztek a jövőben, vagy pedig akkor, hogyha azért elemeztek ICO-kat, mert szeretnétek befektetni. 6 lényeges pontja van: csapat, white paper, jog, smart contract, biztonság és marketing. Ezen a 6 ponton fogunk végigmenni. De mielőtt elkezdünk, mi az az ICO, és hogyan kerültünk ezzel kapcsolatban? Azt láttuk, hogy teljesen átlagosnak tűnő srácok csinálnak több millió dolláros ICO-kat. Például 2 szlovák srác alapította a District 0x-et, amivel 13 millió dollárt vontak be. Az osztrák alapítók csinálták a Tenix-et, amivel 80 millió dollárt vontak be. És 2 amerikai startup, az egyik a Blocktix, ami a koncertjegyértékesítést szeretné blockchain alapokra helyezni, illetve a Patientory, aki pedig az egészségügyi kortörténetet, ők is 7 millió dollár körül vontak be. És azon gondolkoztunk, hogy ez valami izgalmas dolog lehet. És most így már több mint 1 év tervezés után azt látjuk, hogy van 5 lényeges pont, hogy mikor érdemes ICO-t csinálni. Az első az, hogy kell hozzá minimum 1 év, legalább 1 év. Az elején azt gondoltuk, hogy de hát ennél mi drasztikusabban, gyorsabban is meg tudjuk majd csinálni. Hát nem lett igazunk, és tényleg kell hozzá az 1 év, hogy fölépítsétek a háttérrendszert és a kommunikációt. A második, hogy olyan vízióval kell rendelkeznetek, ami igazságosabbá, egyenlőbbé, és jobban elosztottá akarja tenni a világnak valamelyik szegmensét. A harmadik, hogy legalább 9-18 bitcoin szükséges, nagyon-nagyon alaphangon ahhoz, szóval kb. 20-40 millió forint ahhoz, hogy fölépítsétek ezt az 1 évet és a kommunikációt. Illetve azt gondoljuk, hogy a legfontosabb dolog, hogy blockchain alapokra kell helyezni, és olyan víziódnak kell lenni, ami blockchain nélkül nem működik, vagy egyáltalán nem úgy működik. Elképesztően értelmes emberek vannak a kriptoközösségben, és hogyha ez nem így van, nagyon gyorsan átlátnak rajtad. Legutolsó pont a csapat. Itt ugye nyilvánvalóan fontos, hogy az ICO-t magát meg tudja csinálni a csapat. Nekünk azért könnyű dolgunk van, mert egy digitális reklámügynökséget csinálunk az elmúlt 3 évben, ahol azzal foglalkozunk, hogy kizárólag digitális cégeket, akik 100 milliós bevétellel rendelkeznek, felnöveljük őket legalább néhány milliárdos bevételre. Szintén szerencsénk van az advisorokkal, hiszen olyan támogatóink vannak, mint professzor dr. Barta Tibor, aki a Harvard Medical School-on kutatott, jelenleg a 243 éves állatorvosi egyetemnek a rektor helyettese. Tóth Marcell, ő Írországban a Google központjában regionális senior account manager, illetve Barnát és dr. Cseh Györgyöt, őket ismerhetitek a Shinryon keresztül, illetve a Mr. Coinon keresztül. Cseh György volt a CIP befektetési alapnak a vezérigazgatója, ami $1,5 milliárd kezelt. Szintén nagyon hasznosnak gondoljuk, hogyha vannak korai befektetők. Ezt majd később is egy high level elmondtam, Misi, hogy nagyjából olyan 20-40 millió közé tesszük a minimális költségvetését egy ICO-nak, de látni fogjátok részleteiben, hogy milyen meglepő költségek vannak, amire nem feltétlenül számoltok. Nekünk ebben is azt gondolom, hogy hatalmas szerencsénk van, a Szállás.hu-nak a 2 alapítója nagyon hamar meglátta benne a potenciált, és mögénk állt és támogat minket. Mikor ne csinálj ICO-t? Akkor, hogyha a legnagyobb motivációd az, hogy 1 hónap múlva egy Lambóval tudj leparkolni a Gosdú udvar előtt. Azért, mert hogyha $1 millió kapsz a befektetőktől, akkor neked nem $1 millió van, hanem $100 millió tartozásod, mert hogy te egy ICO-val azt ígéred, hogy mindent megteszel azért, hogy a befektetők pénzét meg 100-szorozd.
A második, hogyha az a legfontosabb érvet, hogy Shitcoin X is bevont $5 millió. Vannak outlierek, de ezek most már eléggé kezdenek kikopni, és egyre jobban látják az emberek, hogy mik azok a scamek. A harmadik pont, hogy ICO-t nem lehet munka mellett csinálni egy főmunkaállás mellett. Akkor csináljátok csak ICO-t, hogyha van legalább heti 70 órátok, akár 6 hónapon keresztül folyamatosan. És a negyedik pedig, hogyha egy előadáson meg tudnak győzni, ne csináljatok ICO-t, akkor biztos, hogy ne. White paper az a legalapabb dolog, aminek mindenképpen meg kell lennie, mielőtt hozzáláttok. Ez gyakorlatilag összefoglalja az üzleti terveteket, illetve azt, hogy hogyan fogjátok kihasználni a blockchain adta lehetőségeket. Erre mindenképpen szálljatok 3 hónapot. Ez is egy olyan pont, amit nagyon sokan azt gondolnak, hogy gyorsan meg tudnak vele lenni, de mindenképpen gondoljátok végig, és csak saját magatok miatt is gondoljátok végig, hogy hogyan fogtok pénzt csinálni, hogyan fogtok egyről a kettőre jutni. Nem vagyunk jogászok, és nem is szeretnénk jogi tanácsokat adni, viszont a joggal kapcsolatban ismét sok időt is rá kell hagyni, és meg kell találni az jó szakembereket, akik jártasok a nemzetközi jogban. Viszont amit szeretnénk nektek mutatni, az 2 statisztika. Egyrészt, hogy melyik országból indul a legtöbb ICO. Ez annyira nem meglepő, hogy az Egyesült Államokból, viszont ami sokkal izgalmasabb, az, hogy az egyfőre jutó ICO-knak hol a legmagasabb az arány, és ez pedig Észtország. És Észtország ugye az az ország, ami nagyon támogatja a nagyon digitálisan nyitott, nagyon támogatja a startupokat, illetve a digitális nomádokat is nagyon támogatja. Jellemző nagyon sok ICO-ra, hogy a csapatuk is már decentralizált. Nagyon sok megkeresést kapunk, hogy srácok, milyen smart contract rendszert használtok, hogyan csináljátok a crowd sale-t. Mi az Ethereumot használjuk, amin a Solidity nyelven szokták leggyakrabban programozni, ez nagyon sok tananyag, nagyon sok eszköz érhető el. Néhány dolgot összeszedtünk nektek, csak azt, amit én személy szerint hasznosnak gondolok azoknak, akik későbbiekben szeretnének smart contractot fejleszteni, vagy szeretnének biztonságosabb smart contractot fejleszteni. Nem annyira régen volt a DEFCON 3, az Ethereum DEFCON 3 konferencia, ahol a Zeppelinesek The Eternaut nevű hacker versenyt megrendezték. Ez online elérhető, ha rákerestek a Google-ben, akkor megtaláljátok. Így gyakorlatilag a teszthálózaton, a Ropsten teszthálózaton 6 darab okos szerződést kell meghackelni, vagy kilopni belőle az Ethereumot, vagy átvenni fölötte az irányítást. Ez létező bugokat dolgoz föl, és én azt gondolom személy szerint, hogyha valaki nagyon gyorsan ezt nem tudja megugrani, ezeket a szinteket, ezt a 6 szintet, akkor nem biztos, hogy még készen áll arra, hogy smart contractot fejleszten. Egészen másfajta megértést ad, hogyha te megírod a kódot, és a kód kilopja a teszt szerződésből a teszt Ethereumot, mint az, hogy te csak olvasol egyébként róla. Ja, igen, volt egy ilyen DAO hack, ja, igen, volt egy ilyen parity hack. Tehát ezt mindenképpen javaslom, nézzétek meg, hogyha kicsit a fejlesztés iránt éreztek affinitást. Nem elég megírni a smart contractot. Nagyon fontos, hogy csináljátok unit teszteket. Mi a saját crowd sale-ünkhöz 178 unit tesztet csináltunk, illetve ezek után nagyon fontos, hogy auditáltassátok. Ennek a költsége 15 és 100 000 dollár között van, mi személy szerint 19 darab olyan céggel beszéltünk, akik kizárólag smart contract auditálására specializálódtak. Ezt nagyjából 1-4 hét alatt csinálják meg, és vannak olyan cégek, akik előre 2 hónappal ki vannak búkolva. Tehát itt mindenképpen gondolkozzatok előre, szálljatok rá időt, szálljatok rá erőforrást. Illetve 2 kipróbált és tesztelt forrást javaslok, és találok hasznosak. Az egyik az Open Zeppelinnek a szerződései. Ezt nem csak azért ajánlom, mert egyébként én is kontribútálok hozzá, hanem egyébként ténylegesen nagyon jó szerződéseik vannak, és nagyon jól tesztelt szerződéseik vannak, amelyet gyakorlatilag legózni tudtok, és nem nulláról kell építkeznetek. Szintén használjuk a Consensysnek a multisig walletjét, illetve van egy GitHub-os írásuk, a Consensys Security Best Practice, amit szintén, hogyha Google-ben rákerestek, akkor megtaláljátok. Nagyon ajánljuk, hogy ha ezzel szeretnétek foglalkozni, akkor mindenképpen nézzétek meg. Mi személy szerint egy új-zélandi smart contract audit céggel dolgoztunk, tudjuk őket javasolni, hogyha szeretnétek ilyen fajta szolgáltatást, illetve egy Silent Signal vezető magyar security céget szintén ajánlunk, ők általános IT security-ra nagyon kiváló szakemberek. 4 területe van a biztonságnak. Azt gondolom, hogy a DDoS védelem az egy ilyen teljesen alap dolognak kell lennie. Nagyon előszeretettel hackelik úgy az ICO-kat, hogy elérhetetlenné teszik a weboldalukat, a közösségi médiában elterjesztik, hogy srácok, nem elérhető az oldal, ez az új oldal, és egy teljesen kamu oldalon, teljesen kamu Ethereum adresszel kérik, hogy kontribútáljanak a követők. Szintén kapcsoljátok be, ahol csak lehet, a 2-faktoros autentikációt. Láttunk
olyan ICO-t, akiket sajnos pontosan a Cloudflare-en keresztül, tehát a DDoS védelmet nyújtó szolgáltatáson keresztül hackeltek meg, hiszen korábban az e-mail címük és a jelszavuk az kilíkelődött a Yahoo-nál, ahol 3 milliárd e-mail cím és jelszó került napvilágra. Szintén védjétek a kommunikációs csatornáitokat, és használjátok a józanparaszti eszeteket, ami azért fontos, mert nagyon egyszerű szkemek is nagyon sok pénzt tudnak csinálni. Ezt az üzenetet Slacken én személy szerint kaptam. Ez arról szól, hogy lehet kontributálni, és egy teljesen egyszerű Ethereum adressz küldtek el. Tehát még csak azzal sem szenvedtek, hogy egy kamu weboldalt húzzanak föl, egy kamu MyEther wallet oldalt húzzanak fel. Teljesen egyszerűen elküldtek egy Ethereum adreszt, és ezzel $500 millió loptak el. És akkor a marketing, ami a 80 vagy akár 90%-át is adja magának az ICO-nak. Sokan kérdezik tőlünk, hogy mik a hatékony csatornák. Nagyon izgalmas, mert folyamatosan változik. Mi azt látjuk, hogy most egyrészt a Slack háttérbeszorulása miatt a Telegram lett az a csatorna, amivel lehet beszélgetéseket forgatni az ICO-kkal, illetve a Twitter nagyon hatékonyan működik. 8 éve dolgozunk a marketingben, nagyjából ez az a módszerünknek az alapja, hogy mi csináljuk a dolgokat, összegyűjtjük az adatokat, és utána minden létező előnyt, benefitet, érdekességet kitesztelünk, és csak ezeket kommunikáljuk. Annyira nem lehet jól itt látni, de elmondom, hogy nagyjából milyen teszteket csináltunk, vagy mutatok egy példát. Azt mondtuk például, hogy egy Facebook hirdetésen teszteltük, hogy eleged van már a politikailag befolyásolt egészségügyi rendszerekből. Egy másikban nagyon sok emojit tettünk, telepakoltuk ilyen emojikkal. A harmadikon egy ilyen teljesen vicces rajzfilmfigurás dolgot csináltunk, a harmadikon pedig azt mondtuk, hogy make healthcare great again, kicsit Trumpra hajazva, és ez mindegyik elbukott. Egy volt, ami nagyon kimagaslott, amiben azt mondtuk, hogy tudd meg, hogy a Harvard alumnus professzor miért csatlakozott az Ed Hillhez. És tudtuk, hogy ezt kell tovább skálázni a kommunikációban, ezért például tegnap forgattunk vele egy videót, ahol elmondja, hogy miért támogat minket. Telegrammal kapcsolatban még egy dolog, ugye, ahogy mondtam, hogy kezd előtérbe jönni, és egyre fontosabb, egyre nagyobb láthatósága van a felhasználók neveinek, hiszen ugyanazt használják a többi ICO csoportban, meg más kriptocsoportokban. És mi voltunk az első ICO, aki azért díjazta a közösségünk tagjait, hogy a nevükbe kiírták azt, hogy @hill.com. És utána ezt használták a többi csoportban. A bitcointalk.org-ra mondta az egyik ICO-nak az alapítója, az a hely, ahol a trollok és a pénz él, úgyhogy nem szabad semmiképpen sem kihagyni. Mi nagyon nagy lelkes követői vagyunk Elon Musknak, és szeretjük a mentális modelleket gyűjteni, úgyhogy mi nagyon megfogadjuk azt a tanácsot, hogy mindig first principle-ből gondolkozz. Ez azt jelenti a gyakorlatban, hogy mindig nézd meg, hogy mi a legkisebb igazság, és onnan kezdj el fölfele építkezni. Ez azért fontos, és hogy ne másokat másolj gondolkozás nélkül, mert azok általában közel sincsenek az optimálishoz, vagy az, amit ki lehetne hozni egy rendszerből. De a Bitcoin Talk fórumon láttuk egy hozzászólást, és minden egyes hozzászólásnak az aláírását lehet, vagy minden felhasználó tudja szerkeszteni a saját aláírását. A különböző ICO-k ezt díjazzák, hogyha te lecseréled a saját aláírásodat. Viszont itt vannak nagyon komoly korlátozások, tehát hogyha valaki még nagyon fiatal tagja a bitcointalk.org-nak, akkor például a legkisebb rangnál csak 150 karakter lehet összesen az aláírása, és kizárólag sima szöveget használhat, nem lehet nagybetűket írni. És akkor bal oldalt, hogyha valamennyire látjátok, van három darab aláírás, amit általában mindenki csak mások milyen aláírást adtak azoknak a felhasználóknak, akik még kis ranggal rendelkeznek. Mi nagyon minimális gondolkodást tettünk ebbe bele, és ASCII karakterek használatával gyakorlatilag a legkisebb rangnál is már csupa nagybetűvel ki van írva az, hogy Ed Hill, csupa nagybetűvel látják az emberek, hogy Ed Hill, és ezzel is egy plusz láthatóságot tudunk elérni. Amint elindítottuk a nyilvános kommunikációt, egyből elkezdtek rákérni különféle ajánlatokkal PR-osok, marketingesek és ICO listázó oldalak. És ilyen fél-1 bitcoinos ajánlatokat írtak csak azért, hogy kitegyenek minket az oldalukra. És megnéztük ezeket az oldalakat, és azt láttuk, hogy a forgalmuk a mérhetőségi küszöb alatt van. És akkor gondolkoztunk Viktorra, hogy oké, akkor nézzük meg, hogy az ICO-k honnan szerzik a forgalmukat. És 850 ICO forgalmát elemeztük ki, és azt láttuk, hogy mindössze 12 olyan oldal van, ami az összes forgalmának a 92%-át adja. Olyan, mint a CoinMarketCap, a TokenMarket.net, ICO Alert és hasonló ICO listázó oldalak.
Egy dolog az állandó, a változás. Ott van például az ICO Bench, ami 2 hónappal ezelőtt még szinte sehol sem volt, de mivel sokkal jobb szolgáltatást ad, nem csak botokkal, hanem emberekkel is értékeltetik a különböző ICO-kat, és ezeket nagyon intelligensen súlyozzák. Mostanra elérték, hogy már havi 400 000 fölött van a vizitjeik száma. Összefoglalásként, ICO az egy nagyon izgalmas és elképesztő lehetőségeket kinyitó dolog, és ez a 6 fontos pont, csapat, legyen egy olyan csapat, aki meg tudja csinálni, végig tudja vinni az ICO-t. A white paper legyen jól összetéve, hiszen az elemzők ezt fogják leginkább nézni. A jogra, a smart contractra hagyjatok időt, és ezek sem triviális dolgok, és a biztonság. És az utolsó pedig, hogy a marketing, ami a 80-90%-át adja a munkának. Köszönjük a figyelmet, 1 hét múlva indul a mi ICO-nk, és most pedig akkor egy-két kérdésre válaszolunk. Amíg kiteszik a technikus kollégák, addig itt a mobilomon is megnyitom a kérdéseket. Oké, jött egy kérdés, miért Ethereum? Erre válasz? Oké, earlyből befektetők milyen felületeken jutnak hozzá a tokenekhez? Most, amivel el fogunk indulni első körben, az a pre-sale, tehát igazából a saját sales oldalunk, ami még igazából nem elérhető, de már az átvilágítás ugye megtörtént a smart contractoknak, magának a folyamatoknak is, úgyhogy ezt, aki követ minket az ethel.com-on, vagy feljön a Telegram csatornánkra, hogy pontosan értesülni fog. Van egyébként saját ELNES doménünk, tehát ugye itt ezt majd a saját kommunikációs csatornáinkon értesülni fogtok, hogy pontosan hol tudtok kontribútálni. Van még egy kérdés, hogy milyen százalékos kompenzációra számítotok HOD Reward alkalmazással, a Pump and Dump játékkal szemben. Itt csinálunk nagyon sok érdekes dolgot, amit még előttünk nem csináltak, úgyhogy ezeknek egy nagy része azért kísérleti. Mi például ugye azt látjuk, hogy egy ICO-nak, vagy igazából a különböző coinoknak az életgörbéjét elsőnek a maga hype görbe határozza meg, ami egy pupu teve, és később gyakorlatilag egy ilyen network effekt miatt az égbe és to the moon kilő a coin, és akkor ez a kettő összetevődik, és hogyha minél gyorsabban egy valós utility-t el tud érni egy coin, annál gyorsabban el tudjuk érni a holdat. Mi ennek a Pump and Dump görbének a kiegyensúlyozására megcsináltuk a HODL rewardot, ami azt jelenti gyakorlatban, hogy egy teljesen külön szerződésben, aki részt vesz magán az ICO folyamatban, oda eltárolódik, hogy pontosan mekkora hozzájárulással vett részt az ICO-ban, és 3 hónap, 6 hónap és 9 hónap után mi szétoztunk 1, 2, illetve 7 millió HIL tokent, stake arányosan. Tehát, hogyha te 9 hónapig nem nyúlsz hozzá a tokenethez, és egyetlen egy kis százalékát sem utalod el, akkor te részesülni fogsz ebből a HODL rewardból, és itt a kérdés erre vonatkozott, hogy miért, hogy mekkora százalékos kompenzációra számítunk. Igazából erre a válasz az, hogy még nem tudom, nincsenek elvárásaink, ez egy teszt, azt gondoljuk, hogy ezzel ki tudjuk bekelni ezt a Pump and Dump görbét, és el tudunk addig jutni odáig, hogy valós felhasználási szintig eljussunk. Jött közben egy újabb kérdés, hogy kik a jogászatok és miért velük dolgoztok. Itt a jogászokról még hadd mondjak el egy érdekes dolgot, amúgy a mi jogászunk kint van a weblapunkon, úgyhogy meg tudjátok pontosan nézni, hogy mi kivel dolgozunk, de az érdekes, hogy kaptunk észt Észtországban alapítottuk a céget, és kaptunk ajánlatot $20,000, hogy valaki megcsinálja ezt a jogi hátteret, és azt láttuk, hogy a korábbi munkáinál, amit írtak Terms and Condition, annak több mint a 44%-a másik szerződésekből származott. Ezt a Glammarly-nek a plagiarism checkerrel tudtuk megnézni, szóval a plagium keresőjével, és azt látjuk, hogy az ügyvédek is pillanatnyilag csak másolják a többi ICO-nak a jogi ügyeit. Viktor, volt egy olyan kérdés, amire szerintem te tudnál jobban válaszolni, hogy milyen biztosítékot tudtok nyújtani arra, hogy utility tokenetek lesz? Ugye erre van a Hovi tesztet használják, ugye ezt ki kell tölteni, igazából azt fönn van töltve a mi oldalunkra, ez nagyjából arra vonatkozik, hogy nem lesz security a termék, amit ti kibocsájtatok. Itt most ebben nagyon nem mennék bele, ott egyesével végig tudtok menni a kérdéseken, és pontosan végig tudjátok nézni azt, hogy miért alacsony ez a Hovi score, és miért nem leszünk security. Úgyhogy igazából, hogyha felmentek a weboldalunkra, és rákerestek, hogy Hovi teszt, akkor ezt pontosan meg fogjátok találni, és ezt mindenképpen javaslom, hogy nézzétek meg.
Jött még egy kérdés joggal kapcsolatban, még 53 másodpercünk van, hogy az ICO-nál hogyan tartjátok be az amerikai-kínai jogot, hogyan korlátozzátok az ilyen emberek részvételét az ICO-ban. Azt látjuk, hogy a legtöbb ICO teljesen kizárja az amerikai befektetőket, csak a regisztrált befektetőket enged be néhány ICO. Mi most folytatjuk az ügyvéddel az utolsó egyeztetéseket, valószínűleg mi is ki fogjuk zárni az Egyesült Államokat. Jött még egy olyan kérdés, ami szerintem technikai. Ugye jelenleg az Ethereum ez egy ERC20-as token, amúgy technikailag ez egy minimi token, ami azért jó, mert ugye mindenkinek a teljes historiát pontosan lehet látni, tehát tudjuk azt, hogy mikor kinek mennyi HIL tokenje volt, illetve még egy nagyon jó tulajdonsága van a minimi tokennek, hogy bárki ki tudja forkolni, tehát hogyha valaki azt gondolja, hogy mi HIL token eloszlásunk az egy fair eloszlás, akkor adott blokkszámtól ki tudja forkolni az eloszlásunkat. Úgyhogy mi ezt használjuk, ugye most az Ethereum-ra épül jelenleg, hosszú távon egyáltalán nem biztos, hogy nem lesz saját blockchainünk, jelenleg az Ethereum-ra építünk, ami ugye az egy POV, tehát egy Proof of Work blockchain, de ez hosszú távon ugye a Casperrel át akarják vinni Proof of Stake-re. Nagyon szépen köszönjük a figyelmet, lejárt az időnk, ha van további kérdésetek, akkor itt leszünk még. Köszönjük szépen! És köszönjük